Na sziasztok! Ez egy MB3 végigjátszásnak a következő része, amit már kommentálni fogok, tehát ez a... nem tudom már melyik map, de jó map. Most ezeket a terautók után megyünk, és ebbe rejtette el Makarov az egyik bombáját, és most azt akarjuk kideríteni. És... itt vagyunk, Burns. Nem tudom, hogy észrevettétek-e, észrevettétek-e, hogy Warcraft és Griffin a Core 4-ből van. Szépen leszettem a köcsögöt. Ó, baszki, ilyen vakembert. Ez mi? Semmi. Jó van. Ez kell. Oké. Ott szépen elintézik azokat. És mi jövünk. Oké. Akkor nyissátok ki ezt az ajtót. Az hát ready. Na majd én töröm itt az utat. Köcsög. Fekszik. Dara dara dara. Szépen kiszedjük, akiket tudunk. Legalábbis én úgy szoktam. Vagy egy le és ledarálni őket. Jó lesz ez. Ezzel legalább a holografik. Írjátok meg kommentbe, hogy tetszik így a videó. És remélem tetszeni fog. Kilő. Előjjél köcsög. Szóval írjátok meg, hogy tetszik-e vagy valami, vagy egy lájkot dobjatok rá, hogy tudjam, hogy folytassam el, vagy ne folytassam, vagy kommentár nélkül. Ez ugyanis nem tudok sokat beszélni egy videó alatt. Hoppá. Ez a kocsi, ez üres lesz. Üres. És most haladunk a vasút felé. Meg majd multiplayer gameplayt is fogok felrakni. Na most kit lőjek? Az anyátokat. Na ez volt a baj, nem volt elég érzékeny az egerem. Hoppá, azt kicsit bekaptam. Na de. Jaj, már én köcsögöt. Mobil WC mögött elbújj. Nem tudom, hogy halljátok-e majd a hangokat. Remélem igen.
kicsit bedarált a helikopterünk. Csapássuk neki, ne sajnáljuk. És most mennek le a metróba, ahol elmenekülnek egy vonattal. Meg kell akadályoznunk, ezt mindenképp. Ez hogy sikerül-e, azt majd most meglássátok. Ha beszállnának ebbe a kurva autóba, akkor kicsit darálunk ezzel is. Fontos azért, hogy óvatosan tüzeljünk. Hát fontos, hogy óvatosan tüzeljünk meg, stb. Majd meglátjátok, hogy miért. Mondjuk még itt nem, de azért kicsit spórolni a lőszer, mondjuk azzal igen. Azzal kicsit kell. De például, hogyha beérünk az első állomáshoz, akkor mindjárt. Na hát, hogyha beérünk az első állomáshoz, itt vannak a civilek, és beleestem abba a hibába, hogy soroztam mind a hülye, és akkor meghaltoztunk az összes, és ezért inkább óvatosabban kell itt lőni, de itt már nem, itt már adagolhatjuk nekik bőven eskulót. Itt már helikopterünk is besegít. Na szóval. És most az autó neki fog menni a vonatnak, vagyis elé fog vágni, hogy lefékezze, sikerül neki, csak hát az autó az totál káros, ott mindenki meghal, és a vonat első fele elkezd így pördülni a vonat. Na, itt elkezd pördülni. És akkor a mi dolgunk lesz, hogy utána menjünk. És értitek, hogy utána menjünk. Mi is fölborulunk, és utána kell majd menni. Na, jó, a magunkhoz térünk. Jó van. És hogy ne legyen annyira unalmas a videó, megpróbálok valamiről beszélni. Például, hogy multiplayer, vagy esetleg Spec Ops-ot vártok-e tőlem, legalábbis. De akkor mit tudom én, összeszedek egy-két havert, és akkor összeszedek valakit, mert csak ketten lehet. Vagy esetleg egy Survivor, mondjuk összeszedek a... Na, inkább úgy, hogy összeszedek rá egy... Na. Na, összeszedek rá egy embert, és akkor azzal így jó eljátszogatunk, és akkor én felveszem. És majd Code 6-ról is lesznek videók, ugyanis nemrég megkaptam a Code 6-ot, és hát megrendeltem, mondom,
vettem. Hát szerintem korrektár volt, olyan 5000 forint volt. Szóval nem annyira nagy összeg. Legalábbis nekem megérte. Én szeretem a korot, nekem nagyon megéri az árakat. Itt az MB3-ra sajnáltam a pénzt, mert az 13 000 volt, azt hiszem. Annyi volt, 13 000. Abszolút, de nem csalódtam a játékba. Ugyanolyan jó volt, mint az MB2, pont ugyanolyan jóval zárt, tehát pont ugyanolyan jóval ért véget az MB3 vége. És az MB3-ot úgy folytatjuk, ahogy tudjátok, hogy szóval nagyon odafigyeltek mindenre. Na, ennek nekiugrok még egyszer. Tehát az MB3-ot úgy folytatjuk, hogy az MB2 végéről ugye jött értünk a Nikolaj, és úgy folytatjuk. Tehát mindenre nagyon odafigyeltek. És akinek meg nem tetszik, az meg menjen szar Battlefieldezni, vagy valami. Nekem ez az életem, én szeretem a godot. Én már 2004-ben az első része már nagyon megtetszett. Azzal nagyon nagyokat kockultam, és nagyon tetszett nekem. Szóval, akinek nem tetszik, az meg játszom mással, meg játszom az a szar Battlefieldjével. Most jön egy családi videó. Davis Family vakáció. És itt most le kell videózni a családot. És hát anyád. Videózlak, bazd meg, videózlak. Na igen, itt az autó, ami föl fog robbanni, és kijön belőle majd a gáz. És láthatjuk azokat az embereket. És bum, mindjárt. És hát köszönöm, hogy velem voltatok. Tényleg, hogyha tetszett ez a rész, akkor dobjatok rá egy lájkot, írjatok kommentet, vagy üzenetet, vagy valamit. Úgyhogy, sziasztok!